Ez a történet arról szól, hogy egy anime és manga sorozat hogyan változtatta meg örökre a japán labdarúgást, és hogyan inspirálta a gyermekek generációit világszerte, hogy világsztárokká váljanak, köztük olyanokat, mint Messi, Zidane, Del Piero, Fernando Torres és Iniesta. A legendás Tsubasa kapitányról van szó. Yoshi Takahashi tinédzser volt, amikor végignézte, ahogy Argentína megnyerte az 78-as világbajnokságot. Azonnal megbobonázta a futball nemzetközi presztízse, de a világ legnépszerűbb sportja még mindig nem hódította meg a japán szíveket és elméket. Amikor Takahashi 81-ben megjelentette a Tsubasa kapitány első kiadását, Japánban nem volt profi labdarúgó bajnokság, nem volt világbajnoki szereplés, és az első számú sportág a sumo volt, amelyet csak a baseball követett, az egyetlen országosan népszerű csapatsportág. Ez a kontextus tükröződik az anime sorozat első epizódjában, ahol Tsubasa Ozurát, a főszereplőt megkérdezik, hogy mikor vesz részt Japán a világbajnokságon. Ő magabiztosan válaszol. Egy nap ez valóra fog válni. A Tsubasa 4 évtizeddel később nem kevesebb, mint 15 folytatásos manga sorozat, 5 anime sorozat, 4 egész estés film, több mint 20 több konzolos videójáték, valamint játékok, ruhák és különféle emléktárgyak egyre növekvő mennyisége váltotta fel. A nemzetközi paletta több tucat lefordított szinkronizált változatot eredményezett. A szamurájkékek pedig rendszeres szereplői a világbajnokságnak, hiszen az elmúlt 6 kiírásban szerepeltek, a rajongóknak klasszikus világbajnoki pillanatokat szereztek, 3-szor jutottak be a 16 közé. Sőt, 2002-ben Dél-Korea mellett még házigazdaként is szerepeltek. A 90-es években alapított J-League teltházas stadionokat teremtett, és olyan sztárok generációját hozta létre, mint Hidetoshi Nakata, Keisuke Honda, Shinji Kagawa és Takumi Minamino, akik később Európa legnagyobb klubjaiban váltak a szurkolók kedvenceivé. A japán női válogatott még az elképzelhetetlent is elérte, és megnyerte a 2011-es világbajnokságot, még mindig az egyetlen ázsiai csapat, amelyiknek ez sikerült. Vajon Tsubasa kapitánynak köszönhetjük mindezt? Nos, nézzük csak meg. Ahhoz, hogy a mangák milliókat inspiráljanak és megváltoztassák a világot, 3 dolgot kell megvizsgálni. Először is a történetet, másodszor a számokat, harmadszor pedig a beszámolókat. Először is Takahashi története tökéletes nem fikciós fikció volt. Az 1 éves Tsubasa csak az elé tartott focilabdának köszönhetően élte túl, hogy elütötte egy busz. A fiatal gimnáziumi csapatában kezdett el játszani, majd nemzetközi karrierútra lépett. Brazíliába utazott, hogy a São Paulo csapatában játszon, majd a Barcelonával mesterhátmast szerzett az El Clasicón. Végül elérte végső célját, a világbajnokság megnyerését Japánnal. A sorozatot nagyban befolyásolta Takahashi saját útja és a futball iránti szeretete. A 80-as években született Tsubasa nem meglepő módon Maradona-szerű tulajdonságokkal rendelkezett. Takahashi felfedezése a brazil futballról és a Camp Nou-ban tett látogatása is beépült a történetbe. Néhány, az alkotó által imádott játékos, mint például Rivaldo, végül még olyan karakterré is átalakult, mint Rivaul. Aki látta a sorozatot, az tudja, hogy varázslatos volt. Néhány játék, sőt, támadás epizódokig tartott a kettő között lebilincselő párbeszédekkel. Reális volt abban az értelemben, hogy a főszereplő időnként meccseket veszített, és ennek következtében néhány epizódra kimaradt a fő cselekményből. A televíziós sorozatban bemutatott képességek kétségkívül a rajongók kedvencei voltak. A Tiger Shot, a Skylab Hurricane, sőt, a Super Speed Kickback Cannon is része a sorozatban bemutatott őrült trükkök széles skálájának. Tsubasa alapvetően a ollózásokat népszerűsítette, és ne hazudj! Ha nézted a sorozatot, tudom, hogy otthon is kipróbáltad ezeket a trükköket, aminek valószínűleg katasztrófa lett a vége. Az arab világban Mait kapitányként, Európában Oliver és Benji, Latin-Amerikában pedig Campeones néven vált halhatatlanná. A számok magukért beszélnek. 82-ben, amikor a Tsubasa a kezdeti stádiumban volt, a sorozatot futtató Weekly Shonen Jump kiadványnak 2,5 milliós példányszáma volt. A csúcson 95-ben a példányszám elérte a 6,5 milliót. Ezek a számok, hogy viszonyítási alapot adjunk, felülmúlják az akkori és a mostani legnagyobb példányszámú amerikai kiadványok bármelyikét. És most jön a legjobb rész. Íme mit mondtak a játékosok a Tsubasáról. A japán labdarúgó bajnokság első legendája és legjobb futballistája,
Hidetoshi Nakata azt nyilatkozta, hogy nem voltak hősei vagy álomcsapatai, mielőtt megnézte volna a Tsubasát. Bevallotta, hogy a manga hatására beleszeretett a futballba, és még különleges, a manga által inspirált trükkös lövéseket is gyakorolt. Azt is elmondta, hogy még mindig nem néz foci meccseket. Képzeljétek el, a Tsubasa jobb, mint a Campeonato és a Premier League. Az irónia persze az, hogy a manga olyan mély hatást gyakorolt Japánra, hogy a középpályások nemzetévé vált, akik imádnak a Tsubasa stílusú 10-es poszton játszani a vonalak között. Elég egy pillantást vetni a külföldön játszó sztárjaik listájára. Honda, Minamino, Hasebe, Kagawa, mind támadó középpályások. Még a japán csatárok, Kiyotake, Okazaki, Kakitani és Inui is valójában támadó középpályások a klubjaikban. Yoshida, aki talán Japán egyetlen ismert védője, valójában támadó középpályásként kezdte pályafutását, amíg a J-ligás Nagoya Grampusát nem alakította. Őrület, nem igaz? Mindenki olyan akar lenni, mint Tsubasa. Homare Sava, aki a női válogatottat a világbajnoki győzelemig vezette, szintén egy Tsubasa-féle középpályás volt, aki kreatív passzokkal és távoli lövésekkel lendítette fel a támadásokat. Nemzetközi szinten meglepődnél, hogy hány világbajnokot és világbajnoki mestert ihletett meg Tsubasa. Fernando Torres bevallotta, hogy kedvenc rajzfilmje az Oliver és Benji miatt kezdett el focizni. A későbbiekben bajnokok ligáját és világbajnokságot nyert. Alexis Sanchez megrögzött rajongó és az egész gyűjteményt otthon tartja. Megnyerte a Copa Libertadores Chilével, és szinte mindent, amit csak lehetett a Barcelonával. A Barcelona másik sztárja és világbajnoka, Andrés Iniesta is Tsubasa felszerelést visel, sőt, a japán Vissel Kobe csapatához igazolt. A Juventus legendája és világbajnok Del Piero profilképe egy Takahashi által készített rajz volt, és a lista még hosszan folytatható. Végül is a legtöbb ilyen illusztris karrier nem kezdődött másként, mint egy álmokat kergető gyerekként. Manapság elszórtan Tsubasa szobrai találhatók Tokió városrészeiben a nemzeti tisztelet szimbólumaként. Még a japán olimpiai ceremónián is szerepelt, és végső soron büszkeséggel tölti el Takahashi alkotóját, aki minden japán és külföldi sikere és elismerése ellenére továbbra is szerény és a futballvilága által rabul ejtett.